már felvételt? Köszön mondjátok! Itt a sárkány, ami az alsó világon található, az oszlopszárny, ami át tud járni a középső és az alsó világon. Akkor itt van a manó, a sámán, az ember, amik a középső világon találhatóak, a csodaszarvas, a tündér, és a fehér ló pedig a felső és a középső világon. A sámán azt tudja átjárni a felső és az alsó világon között van a középsőben is. Kik azok a sámánok? Igen. A sámánoknak ők voltak egy-egy négy csoportnak a vezető ilyen vallási dologban, és a szóból ered a mandzsú-tunguz nyelvből. A jelentés az, hogy tudó, és emiatt ők a szellemeket összekötötték az emberekkel, ők mutatták be mindig az áldozatokat is. Gyógyító, illetve lélekvezetők is voltak, áldozókapok és a jós és énekmondó költözetek is ők töltötték. Nagyon jó volt. Rögzített szövege, igaz? Tehát nem volt rögzített szöveg, meg voltak a különböző típusok, igaz? És azt tudtuk csak, hogy milyen típusok vannak a színpadon, igaz? És a szöveget pedig a színészek rögtönözték. Akkor találták ki, abban a pillanatban, ahogyan ott álltak, igaz? Nagyon erős szerepe volt a gesztusoknak, és hát még másnak is. Úgyhogy van-e olyan, aki szeretne lenni mondjuk egy dottore? Ugye ő volt az egyik ilyen típus, ugye Anna? Doktore, ő egy ilyen tudárékos, hát tudós ember volt, néha ügyvéd, néha orvos, ugye változó, keresünk neki beteget. Lehet, hogy amíg beszéltek, addig le is lehetne lenni, nem a... Jó, egyébként akkor van. Én inkább a mozgatón voltam, a barátom, de úgy is lehet, hogy esetleg, hogy kell egy szék, vagy ilyesmi, nem kiderül. Üdvözlöm, kedves beteg, kérem, még jó napot kívánok önnek. Kérem, mondjál, mik a panaszaim? Hát, fáj a torkom és köhögök. Talán lázom is van egy kicsit. Jújjúj. Ez nagy probléma. Rendkívül magas a vérnyomás. Jézus, Atya, Úr, Isten, a szemében meg mit tették? Én szememben. Hát ez rendkívül, azt azonnal olvasani kell, hát ezt nem jelenti orvoshoz? Én? Így. Orvoshoz? Ugyan minek mentem volna? Hát ez hihetetlen. Tetszik tudni, hogy maga halálos beteg? Hát nem tudtam, de egyszer meg kell halni mindenkinek. De nem mindenki mikor? Kedves hölgyem, én rendkívül fiatal nő. Egy hónapja sincsen hátra. Olyan sok. Hát próbálj neki javasolni, gyógy módon vagy. Gyógy is meg. Esküszöm önnek, én mindent megteszek. Az egy, ezt a sok, hogy ezt az egy hónapot túlélje, és talán még néhány napon meghosszabb is, ezt a rendkívül sok egy hónapot. Írom magának egy listát. Ne, doktornő. Hány nappal az egy hónapot minek akarja meghosszabbítani? Azt tetszett mondani, hogy egy hónap is sok, akkor még egy... Ezért mondom, hogy lehet akkor ő meghosszabbítani. Kegyendem akar élni. Úgy nézek én ki. Kérlek neki, miért kell? Rövidítsd a szenvedést. Úgy tűnik, hogy maga nem csak testileg beteg, hanem lelkileg is. Úgyhogy erre is még több gyógyszert kell felírnom. Úgyhogy vannak ehhez speciális kenőcseim, és... Szóval maga szerint most már őrült is vagyok. Hát én nem így akartam a fogalmaz ideig is mondhatjuk. Ne merjék, hogy halálos beteg vagyok. Még őrült is vagyok. Mit igen. Szeretne még kitalálni? Más egyéb problémát nem látok, de sajnos nem áll rendelkezésem elég eszköz, hogy mindent megvizsgálhassam. Én megmutatom magát. Keresek egy másik orvost. Köszönöm. Köszönjük szépen.
Akkor annak igazolására, hogy ez tényleg könnyebb már olvasni, ott arra könyvjelző van benne, Gyuri, hogy nyisd ki, légy szíves, vissza. Beletettem egy könyvjelzőt, csak közben te azt betudtad, hogy Emília segít, nagyszerű. És akkor ott Emília olvassa jutalomképpen, ugye átfordítjuk neki, hogy ezt már egészen jól tudjuk folyamatosan olvasni. Itt a K betű, ugye az iniciálét még megtartja, ezek az ősi nyomtatványok olyanok, hogy ezeket a részeket még azért kézzel készítik, tehát K betű. Olvasom. Igen. Kezdetben teremti Isten az mennyet és az földet, az föld pedig vala eke... Ékes, az ugye S betű. Ékesség nélkül való is pó. Puszta, az S, a Z, hát nem a mai betűk teljes egészében. És betét. Ne, az S. És sötétség. Azaz. Vala a mélységnek. Na, egész belejött. Sejtni. És az. Ez U betű. U. U. Úrnak. Úrnak lelke táplálja vala az vizeket. Igen, érdekes, hogy itt az Úrnak szóban is a K-t azt még milyen betűvel jelöli? A C-vel, a vizeket szóban, ott viszont már K-val, tehát ugye még lesz-e nem egységes ekkor sem az írásunk. Én akkor mondanék egy szót, és közösen döntsük azt el, hogy vajon melyik szótárba kellene keresni ezt a szót, amit most mondok. Azt mondom, hogy grádics. Vagy olyan hangol, aki is van, hogy garádics. Grádics, vagy garádics. Ez melyikbe? Azt mondja Gábor, hogy abban melyik van előtted? Az új magyar tájszótár. Igen, az új, nagyon jó, tehát az új magyar tájszótárba kell keresni, tehát valószínű az értelmezőben nem találom, valószínű, hogy a helyesírásiban nem, de megnézhetitek, és akkor tegyünk már egy próbát, hogy mindenki keresi, de szerintem Gábor fogja megtalálni. Na, grádics vagy garádics. Jó, nézzük meg. Grádics vagy garádics. Ugye címszónak nevezzük azt a szót, amit keresünk az adott szótárban. Mindegyikben, bármelyik van előttetek, vastaggal van szedve a címszó, és a hozzátartozó szócikk, ami arról szól. Most például Gábor megtaláltam. Jó, akkor, igen. Na, miket látsz? Néha csukd be azt a kicsit, hogy tolt be szerintem, akik az adott már tudod. Vagy Gábor, légy szíves, csak igen, annyira fújja ott a szél. Igen. Mi a kérdés? Hogy mit jelent? Hogy mit jelent? Ez a szó, benne van-e az eredete jelentése, illetve még mik vannak ott abban a szócikben? Nagyon sok település név van benne, gondolom ez azt jelenti, hogy hol vették fel ezt a szót. Hogy hol? Jegyezték le. Nagyon jó, igen. Ezek között már elveszik a valódi jelentése, de megpróbálom megkeresni. A szócik vége felé találod a jelentését szerintem. Igen. A vége felé nézve. A hosszú téglalap alakú parasztház előtere. Hol, melyik tájegységen? Ez Döbrököz. Igen, itt. Jó, máshol más jelent. Nézzük igen, már még tovább. Igen, padlásfeljárót jelent. Kiskun Félegyházán. Na, jó, nem is, jó, jó, köszönöm szépen. Sportolj és élj egészségesen! Még egyszer játsszuk el úgy, hogy kopogtok, jó? Oké? Okay. Neked kéne ezt játszanod. Jó, figyeljetek! Sportolj és élj egészségesen! Mai témánk ugyebár Shakespeare. Megkérdezhetem, hogy ki látott már Shakespeare darabot színházban, és tudja is, hogy mit? Mondja, Zsolti. Józsi.
Nagyon-nagyon régen én a Róma és Júliát láttam. Róma és Júliát láttad? Nagyszerű, mert úgyis ebből kell majd ezt kell elolvasni, ez a kötelező olvasmány. De hogy ki is volt Shakespeare, a teljes életművét nyilván senki egyikőtök sem olvasta el. Van egy énekes, Cseh Tamásnak hívják, aki írt Shakespeare-ről egy nagyon érdekes, humoros kis dalt, ami eddig jól kifejezi, hogy ki is volt Shakespeare. Miután okostáblánk ma per pillanat nincs, és ez most jutott eszembe ez az egész. Ki az, akinek nincs mobiltelefon? Mindenkinek van. Ki az, akinek nincs fülhallgatója? Ilyen sok embernek nincs fülhallgatója? Nem baj, akkor esetleg a szomszédjával, vagy pedig egész közel téve a füléhez hallgathatja. Keressetek rá, légy szíves, a YouTube-on William Shakespeare, illetve Cseh Tamás, Dala Ravaszdi, Shakespeare William-ben. Na, milyen gyorsan lesztek meg? Igen, ez lesz az, igen. Hát most jobban szeretném, hogyha füleseznétek. Olyat keressetek, ahol esetleg Cseh Tamás, mint egy filmfelvétel van róla, tehát látni az előadót is, az is hozzátesz az élményhez egyébként. Na, és akkor el is kezdhetitek. Ha lehet fülhallgatóval, ha nem lehet, akkor közel rakva. Kár, hogy most nincs bluetooth-os hangszóró senkinél. Hát ez van. Most itt egy kis feladatot kellene, hogy végrehajtsunk. Én egy szépen rakok nektek különböző képeket. Ezek a képek, ezek valamilyen módon kapcsolódnak egyrészt ahhoz a korszakhoz, amiről most beszélünk, ugye az első ipari forradalom korához, mert néhány közülük az pedig a gazdaságban utoljára lezajlott nagy változás korához, mégpedig ugye a 8.-10. Században lezajló gazdasági eseményekhez. Úgyhogy én szétrakom ide ezeket a lapocskákat, és akkor gyertek bátran ide előre. Ebben a dobozban van egy kis és erre a táblára kellene a táblának a bal oldalára ragasztátok föl azokat, amik szerintetek a 8.-10. Századi gazdasághoz kapcsolódnak, a másik oldalára pedig az ipari forradalomhoz. Hajrá! Inkább a dobozból ez nagyon erős. Ez nagyon erős, ez is erős. Hát a dobozban is van, meg itt is van. A dobozban is van a nagyság benne. Ezzel még hideget is tudnának. Nagyszerű. Egy maradt. Mit gondoltok, hogy mi látható ebben a képen?
Tessék? Textilre, ilyen nyomódutszal, egy képfestő miatt adja rá a mintákat. Ezt inkább melyik oldalra ragasztanánk? Hát a gazdára. Igen, igen, igen. Tehát mondjuk ide. És akkor nézzük át, hogy hogy sikerült ezt a dolgot elrendeznünk. Kép. A térkép Angliát mutatja a felvilágosodás korában az ipari forradalom idején, vasúthálózattal bányákkal, gyertek ki, Peti, Laci, és akkor magyarázzátok el nekünk, hogy mi volt itt a feladat. Hát az eszéírásnál 5 pontban kellett kitérni. Az első a feladat megértése volt, ugye, ami a 16-os pontban látszódik. Utána volt a térbeli elhelyezés, majd időben, és fogalmakat is belevinni ebbe az egész eszében. Az ipari forradalom Angliában a 18. században volt. Ezt ugye le lehet olvasni, mert ott van fönt a lélek szemben. És hogy 18. században, 1769-ben James Watt továbbfejleszti a gőzgépet, ezzel nagyban elősegíti az ipar forradalmasítását. A gépek fejlesztésével elsősorban a bányászat nagy kitermelő képességét tette lehetővé a vasipar fejlődését Anglia északi és délkeleti területén. És akkor közben Laci mutathat is néhány vasbányát. Így van, tehát vasérc északon és délen is, így van. 1781-ben hatékony erőgépekkel ruházták fel a textilipart, ami a textília gyára kialakulásához vezet az ország középső és délkeleti részén. Liverpool környéke. Így van. Liverpool a textil központ. Állócikkeket nagy termelés miatt a falakból és kisebb városokból a nagyobb iparvárosokba költöztették az embereket. Ezzel Anglia teljes területén igen változatos lett a népsűrűség, hol növekedett a népsűrűség, hol pedig csökkent. Na, ezt a koncentrációt nevezik, a városokban való koncentrációt nevezik idegen szóval urbanizációnak. A piac bővítésének alapvető feltétele a közlekedés fejlesztése volt. Kialakítottak egy teljes vasút és postahálózatot, illetve csatornákat. A gyarmatokról importáltak be hiánycikkeket, például teja, fa, cukor, fűszerek, illetve itt is felt, gabonaféléket. És cserébe mit is vittek? Iparcikkeket. Exportálni pedig textíliákat, illetve iparcikkeket vittek. Volt. Igen, ez a szempontoknak ez felelt meg. Tehát ennyi volt itt a feladat, ez egy kis eszének felel meg a történelmi érettségét. Tehát ez egy valóban egy kis eszé. A szempontokra szépen kitértek. Nagyon jó, használtátok a forrást. Itt a táblára fölírtam, hogy forrás használat, azt elfelejtettem mondani. Tehát Mihály is azt mondod, ahogy az ábrából látszik, hogy exportálnak a gyarmatok fel iparcikkeket és textilt, és onnét pedig mit hoznak, nyersanyagot és egyebeket, akkor már is használtad a forrást. Ez a kép a forrás, ezt hívják forrásnak. Tehát úgy kell megírnod az eszét, akár kicsi, akár nagy, hogy erre is kitérjél. Szuper volt. Jó. Rendben. Köszönöm szépen. Az ókori kelet egy hosszú termékeny földsáv, ami ugye Észak-Afrikától a távol keletig húzódik, és ennek az egyik fontos területe Mezopotámia. De hogy hol van ez a Mezopotámia? És mi jellemzi ezt a földrajzi színteret? Első pontban írjuk föl a házlapunk címét. Ehhez használjuk a tankönyvet és az atlaszt is. Nyissuk ki a könyvünket. Mondom, mindjárt a hetedik oldalon, a négyes forrásnál. És kiegészítésképpen az atlantit használjuk, mert csak
azért is, mert az Atlasz sokkal részletesebben mutatja a magyar Mezopotámiát, illetve a földrajzi politikai viszonyait. Kitalálta meg, mondhatja rögtön, hogy hol találjuk Mezopotámiát. Hányadik oldal? 5. oldalon most egyelőre az A a térképet nézzük, meg a tankönyvet is. Ki vállalkozna rá, hogy ennek a Mezopotámia nevű földrajzi színtérnek a határait meghatározza, tehát hogy hol járunk? Mi határolja ezt a területet? Ugye itt látjuk, hogy látjuk Mezopotámiát, hogy föltünteti a térkép, de mettől meddig tartó terület. Hogy is neveztük egyébként ezt a területet, ami Egyiptommal együtt, Krisztina? Ugye ez a termékeny félhold területe, egyik területe. Nyugaton melyik tenger határolja az Atlasz, hogyha nézitek? Földközi tenger, nagyon jó. Nyugaton a földközi tenger határolja. És keleten pedig a Perzsa-öböl, így van. Keleten a Perzsa-öböl határolja. Ki tudná megmondani, hogy ma milyen országok találhatók itt körülbelül? Nem tudom. Micsoda megtartott? Egyesült Arab Emírségek, szerintem nem, de... De a Perzsa-öböl az ott van, igen. Tanár úr, majd javítson ki bennünket. Lehet, de az is bele tartozik, igen. De még... Egyesült Arab Emírségek. Irak, Dél-Szudán. Dél-Szudán? Dél-Szudán az nem akikában található? De mindenképpen Irak, Szíria, Törökország, ezt nem kell fölírni, csak hogy ma már ilyen ország nem létezik, sőt az ókorban sem létezik. Mit is mondtunk arról, hogy az első államok milyen földrajzi jelenségek környékén jöttek létre? Folyóvölgyekben, így van. Folyóvölgyekben, és hát Mezopotámiában két folyó meghatározó az itt élők számára. Melyik az a kettő? Noémi? A Tigris és az Eufrátesz. A Tigris és az így van. Tehát még mindig a földrajzi szintérnél találjuk magunkat. Tigris és Eufrátesz a meghatározó földrajzi egységek. Nos, a következő részben Hunyadi Jánossal és Hunyadi János török ellenes küzdelmeivel fogunk megismerkedni. Jó, írjuk fel akkor a füzetbe Hunyadi János. Hunyadi János, illetve maga a Hunyadi család havasalföldi származású. És a család úgy fog majd átköltözni Erdély térségébe. Már luxemburgi Zsigmond időszakában folyamatosan kapaszkodnak föl a nemesi rétegben, de az igazi eredményeket Hunyadi János fogja majd felmutatni. Ehhez kapcsolódva nézzük meg tankönyvünk 209. oldalán lévő térképvázlatot, és próbáljuk meg felsorolni, hogy Hunyadi János mely tisztségeket, mely területeket birtokolta. Erdély térségét, így van. Tehát Erdély területét fogja majd birtokolni. Erdély területével milyen tisztséget fog megkapni? Vajda. Így van. Jó, tehát írhatjuk, hogy Erdélyi Vajda.
Aztán milyen területtel találkozunk még, hogyha a térképet nézitek, de minden terület külön színnel be van határolva. Temesvár, így van, ugye Temesvár térsége. Mondhatjuk azt, hogy ugye egy vármegye szintű, és hogyha ugye Temesvár vármegyét birtokolja, akkor milyen tisztség jár ezzel? Ispán. Nagyon jó. Tehát Temesi Ispán. Aztán milyen területet találunk még a térképen? Szörény. Így van, Szörénység. És ugye ez egy déli terület, ezzel milyen tisztség jár? A báni tisztség, így van, tehát Szörényi bán is. Jó, találunk-e még esetleg valamit? Nem, de a Fehérvári vár. Vár? Hát így főkapitány. Így van. Ugye, tehát Nándorfehérvár várát is megkapja, és ezáltal ugye vár kapitánnyá is válik. Tehát Nándorfehérvári. Várkapitány. Jó, melyik ezt az ábra először megítsuk ki? Ez. Nagyon jó. Ez mi az? Ez pont ennek a... Milyen? Szögfelezés. Ez a két kapott egyenes az egymásra. Merüleges. Még van kettő, hát itt most már még van, aki még nem volt. Gyertek! Nem olyan egyébként. Aki még nem volt, valaki gyorsan. Mire lehet, ha szeretnél? Majd lehet. Ági, az utolsó fejezet. Igen, amúgy igen, az utolsó, tudom. Az a kedvencem, jelen a másik. Jó, ez a pedig a... Jó. Hát ez a... És itt is milyen szót mondhatnák, hogy ez a két adott egyenesnek a... Középpárhuzamos az eredetés volt. Hát az utolsó nem van kivel, hogy az ágét köszönöm. Hát, ez megint veszem, hogy szerintem. Jó, menjél sokra egy kicsit. Hát ennek a neve pedig ez egy... Sugár. Is van, igen. Melyiket kell, melyiket kezd? Nagyszerű. Ágényel, köszönjük szépen. Jó, mi volt ennek a neve? Egy adott ponttól adott távolságra jövő pontok falhoz a körvonal, gyerünk, köszönjük. Jó, szuper. Akkor hát is még ezeket vettük, ugye ezek a síkban voltak a nevezetes ponthalmazok. A mai órán pedig még három nevezetes ponthalmazzal fogtok megismerkedni, illetve ti fogjátok egymással megmutatni. Kicsit gondoljuk, hát az egyiket kitalálhatnánk, mik voltak itt, volt olyan, hogy két ponttól egyenlő távolságra lévő, két párhuzamos, két metsző egyenes. Van-e, ami még ebből össze tudná rakni, hogy mi az, ami hiányzik? Tehát volt olyan, hogy két pont, meg két egyenes. Mi lehet? Egy pont. Egy pont meg egy egyenes, nagyon jó, ez is benne lesz a mai órai anyagban, hogy mi azoknak a pontoknak a halmaz a síkban, akik egy adott ponttól és egy adott egyenestől egyenlő távolságra vannak, nyilván nem szabad, hogy ráéleszkedjen. Jó, ez lesz az egyik, majd mindjárt kiderül, hogy mi is ennek a neve, és még lesz másik kettő, ehhez azt kérjem, hogy csapatokat kellene alkotni. A következőképp fogunk csapatokat alkotni, mindenki húz egy kártyát, majd megkeresi a csapattársát, jó? Tehát az lesz, hogy húz egy kártyát, itt lehet rendezkedni, beszélgetni, mert ki kell alakulni a három csapatnak, jó? Úgyhogy jöjjön ide mindenki, ide teszem te azt, hogy húz egy kártyát, és megkeresd a csapattársát. Várjál, hát a külsőgem, csak egy ilyen. Tudod, mi állsz, hogy azok szörnyek.
Rajzoljuk le ezt a bemutatott matematikai inkább egyensúlyi helyzetben, illetve ez a két szélső helyzet feltüntetésével. Fonál hosszát jelöljük ellen. Egy periódusnak tekintjük azt, hogy például egy adott helyzetből elmegy a szélső helyzetből, elmegy a másik szélső helyzetbe, visszajön. Vagy mondjuk az egyensúlyi helyzetből jön az egyik szélső helyzetbe, érinti a másik szélső helyzetet és visszakerül az eredeti helyzetbe. Itt is meg lehet mutatni, mondjuk például kitérítem az egyik szélső helyzetből, eljön másik szélső helyzetbe, visszatér, tehát így ez egy periódus. Ennek az ideje a periódus idő. Na most erre vonatkozik egy képlet, és akkor fölírhatjuk az ábra mellé, hogy a matematikai lengés ideje, tehát írjuk a szöveget, a matematikai lengés ideje, periódus ideje, matematikai lengés ideje, periódus ideje, matematikai lengés ideje, periódus ideje, kettős pont, T egyenlő 2pi szorozva négyzetgyök L per G. 2pi szorozva négyzetgyök alatt L per G. Na most hát ugye látjuk, hogy szerepel benne a kis G-vel jelölt szabadesés gyorsulása, fonál hossza és a periódus idő. Ha mi a szabadesés gyorsulására vagyunk kíváncsiak, akkor nekünk ezt kellene kifejezni. Hát hogyan lenne célszerű elkezdeni a kifejezést? Négyzetben menünk, nagyon jó. Akkor t-nek a négyzete t négyzet, 2pi-nek a négyzete 4pi négyzet, szorozva L per G, és gyakorlatilag már nincs négyzetgyöke alatt a G. De még mindig szorzunk G-vel, ugye nem jó helyen volt, mert ugye a nevezőben volt, tehát átszorzunk G-vel, akkor a bal oldalon a G-szer t négyzet fog szerepelni, jobb oldalon pedig a 4, i négyzet L. Hát majdnem készen vagyunk. Mi az, ami nem jó helyen van? Oszt a T-négyzet. T-négyzet, igen, osztunk T-négyzettel. Akkor azt fogjuk kapni, hogy G egyenlő, tört vonal,
4, fin négyzet, szorozva el, per, tény négyzet. Húzzuk el egyszer. Mi az, amit látunk? Ha megmérjük a fonálhosszát, és megmérjük ezt a lengésidőt, periódusidőt, ki tudjuk számítani a szabadesés gyorsulását. És ezek jól mérhető mennyiségek, majd mindent megbeszéljük, hogy hogyan. Adok minden csoportnak stoppert is, illetve két csoportnak tudok adni egy mérőszakot. Először mérjük meg a fonálhosszát, közösen is beírjuk, megmérjük a fonálhosszát, utána hátadjuk a másik csoportnak, és akkor idég se tudom, ismerjük, hogy a stoppert emlékszünk rá. Tehát jobb gombbal megnyomom, indítom, megállítom, középsőt nem nyúlok, bal gombbal nullázom. Ha valakinek egy kis gondja van, majd jövök és segítek. Mérjük meg akkor a fonál hosszát. Adjuk hátra. Ez legyen az első. Megmérjük centiméterben, átváltsuk méterben. Még egy dolgot beszéljünk meg közben. Hogy kell kiszámítani vajon a nagy tét, a kis téből és az emből? Ez mondjuk 6 darab lengésnek az ideje. Hogy fogom megkapni a lengésnek az idejét? Osztjuk 6-tal, általánosan pedig osztjuk n-nel. Tehát ezzel a képlettel lehet kiszámolni ezt a bizonyos nagy tét periódus időt. Le fogom törölni a táblát majd, hogy tovább tudjunk lépni. A g mellé a táblázatban pedig oda lehet írni, hogy a g pedig ezzel a 4 pi négyzet l tényégzett képlettel lehet számolni, és akkor majd ide fogunk még írni, hogy hogy kell az átlagot kiszámolni, és a többi, és a többi. Tehát nekem itt erre a táblára majd szükségem lesz, addért írtam gyakorlatilag odaszt a képletet. Megvagyunk? Elkezdhetünk. Miért akkor a fonálhosszát? A fonálhosszát sikerült megmérni. Akkor adjuk ide a mérőszalagot, sikerült megmérni. Rendben, ha sikerült megmérni. Csak akkor kezdjük el négy a periódusidőt. Nem pontosan nagyon kitéríteni, kisebb lengésnél még pontosabb is. Légy szíves a megfejtés. Tehát ugye ez a kép, ez a fejrészben van. Ez mondjuk nem egyértelmű, de akkor ott is lehet, de ugye ez szövegtükörrel megegyező szélességű. Utána ugye akkor látod, hogy az inverbe van des pontú, a kép van bent, és a képhez tartozik egy képalállás, képhez képest középre igazítva. A táblázat kétszeresen is, ugye egyrészt van egy táblázatunk, a táblázatunk belül vannak összevont cellák. Tehát ugye azt látod, hogy itt balra, jobbra igazítva tartalom, ez pedig összevont cella, és a táblázat is kapott egy körbefuttatást, és akkor már most azt nem tudom, hogy ez, igen, ez meg csak annyi, ugye, hogy a tét a bekezdések között van még egy plusz térköz. Nézzük a következőt. Hát én most nem azt mondtam, hogy expert, hanem azt, hogy a Hall of Fame. Ezt próbáltam egy kicsit felturbózni. Tehát az előző a szőröstül vöröstül egy középérettségi feladatnak a megoldó kulcsa volt. Ezt még egy picit tovább fejlesztettem, és akkor most vegyétek észre, hogy mi az, ami ebben benne van, ami az előzőben nem volt, és akkor megint csak az előző módszerrel, kettesével. Nyugodtan gyertek közelebb, és akkor próbáltak meg azt, hogy szintén kettes, még ne, még egyelőre kettesével beszélgessetek rajta, hogy mi az, amit látok. Itt azért már elég sok extra lesz az előzőekhez képest. De te már meg? Ja, te most a képernyőn nézel. De hogy a képernyőről nézel. Igen, ott van a beszél. Ott van, mit kell észrevenni, igen. Mert az, hogy mi az, az, nem, az nincs benne, csak hogy minek figyelsz. Meg van ez egy Hát azt hiszem, több napon. Hát, ezt most csináljátok. Jó.
No, akkor több szem többet lát, mit vettetek észre? Igen? Több oldalon van. Igen, egy négy oldalas. Igen. Na most akkor egy picit álljunk meg. Szerinted mi az oka annak, hogy ugyanaz a dokumentum több oldalon van? Oldaltörés. Mondjuk igen, kétségtelen, hogy valami, amikor nem töri ki, vagy nem tölti ki az oldalt, de hát oldaltörés, de hát akkor hogy jött ez ki a legvalószínűbben? Mi az, ami ugyanazt a szöveget több oldalassá teszi? Egy könyv. Egy hosszú könyv, és akkor... De ugyanannyi, mint az előzőben volt. Ja, nem tudom, hogy van a méretek aztán. Á, hát a lap méret. Jaj, bizony, ez állatos. Ugye, a táblázatnál lehet észrevenni, hogy az előbb a táblázat az csak ott alul volt a jobb alsó sarokban, most pedig uralkodik, majdnem a felre oldalt kitörti. Tehát ugye adott egy kisebb lapméret, egy állatos, nagyon jó. Aztán? Majd a hím, nem tudom milyen neve, ott a 30 napon. Felül az a élő fej. Élő fej? Igen. Meg az egyen lejjebbi, az is. Az még. Meg a negyedik oldal az A van. Más a tájolása, igen. Tehát ugyanazon a dokumentumon belül három lap van fekálló, egy pedig fekvő tájolással. Ott a jobb felső lapon. A bal alsó az ott mi? Az egy oldalszám, csak kapott egy ilyen kis dizájnos kis keretet. Jó, az élő láb, és van benne oldalszám, ami ráadásul ugye ilyen megformázott oldalszám. Sor kizárt a szöveg, igen. A kép. Nagyon jó a kép. Mite van benne a kép? Hát igen, nevezzük már. Ez ugye polaroid-szerűség. Igen, egy kicsit a polaroid-szerűség. Hát ezt ugye úgy hívják az őbe, hogy szöveg dobozban van, tehát a kép azáltal, hogy annak érdekében, hogy egybe tartsuk a képet és a feliratot, benne van egy szövegdobozban, és mit kapott a szövegdoboz? Egy keretet és egy árnyékot. Igen, hát ezt nem biztos, hogy onnan látod, tehát van egy szegélye és van egy árnyéka, és akkor még valami... A negyedikán a középre van igazítva a szöveg előtt. Így van egy középre igazított tartalom, sőt mi több. A képek el vannak tagolva, milyen eszközzel hozzuk ezt meg? Tabulát? Hát azzal is lehet, de szerintem szerencsésebb. Táb. Ez az a tart, éppen csak nincs szegény. Pontosan. A táblázatnak nem muszáj, hogy legyen szegélye. Tehát a táblázatot lehet csupán egy ilyen tagolási célra is felhasználni. Még egy dolog, amit még hát az a tömeg, hogy a képnek. Hát mondjuk itt van egy felsorolás, igen, de az már volt, valami extra még ebben. Ott a kép fölött van. A másik képen ugye van között egy kis részünk. Igen, olyasmi, amiről még nem beszéltünk. Kisebb van a sor között. Ki van hagyva az első sorban, hogy teljes alja majdnem? Hát az igen, ott van egy kézi oldaltörés, az biztos, annak érdekében, hogy a táblázat meg az a cím sor oda kerüljön a másik oldalra. Akkor szabad a gazda, szerintem. Jó, ami nem annyira egyértelmű, ugye az biztos, hogy ez csak úgy lehet megoldani, hogy egy dokumentumon belül különös tájolások legyenek, hogy külön szakaszokra kell osztani. Itt ennek a szakasznak nincs fejléce. Azt mondtam. Most a végén. Bocsánat. És akkor még a fejlécről első oldalé különböző, páros, páratlané különböző. Ennek ezen az oldalon van a szöveg, ennek azon az oldalon van a szöveg. Tehát ugye három különböző, négy különböző oldalon négy különböző fejléc van. Ja, hogyha száz oldalas lenne, nem lehet száz különböző félét, vagy csak nem létrehozol száz szakaszt, de lényeg az hozzá, hogy a páros, páratlan különböző. Ezt ugye akkor, hogyha két oldalasan nyomtatjuk, és valamilyen olyan módon fogjuk forgalmazni, mondjuk könyvbe, vagy füzetként, vagy valami, akkor ugye az az esztétikus, hogy kívül a külső margókhoz vannak igazítva az oldalszámok, a feliratok, stb. Ezt ezzel az eszközzel lehet megcsinálni. Akkor szerintem ez volt a vége. Na, szóval a kültakarodnál azon túl, hogy részt vesz a hőszabályozásban, védelemben, érzékelésben, amit mondtatok, még van nagyon-nagyon fontos feladata, hogy a tenyéren és a talpon, hogyha megnézitek a tenyéreteket, ott találtok majd különböző bőr léceket, bőrredőket, amik rendkívül fontosak lesznek abban, hogy jól meg tudjatok fogni dolgokat. Tudni illik a
a tenyérnek a tapadását azt fogják javítani. Aztán az, ami érdekes lenne még, hogy ezeket a kis bőrléceket, redőket, ezt vizsgálják az orvosok is. Tehát nem csak a kuruzslásra és a tenyér jóslásra jó, hanem ezekből milliónyi dolgot meg lehet mondani, például különböző betegségeket. Így például akkor, amikor megszülettetek, akkor az egyik első vizsgálat, amit egy szülészorvos megcsinál, hogy a kisbabának kinyitja szépen a kezét, és megnézi azt, hogy milyen különböző kis redők találhatóak rajta, milyen az új lenyomata a kisbabának. Ugyanis ebből már nagyon sok különböző betegségre lehet következtetni. És hát azok, amiket az orvosok megfigyelnek, azok itt vannak. Tehát csak ennyi dolgot kell így nagy hirtelenében első ránézésre átvennie a doktornak. Amire felhívnám figyelmeteket, hogy keressétek már ki a tenyeretek alján azt a pontot, ahol a tenyéren futó kis bőrredők három irányból összefutnak. Elméletileg, ha egészségesek vagytok, akkor valahol ide lent kéne, hogy találjatok ilyet. Megvan mindenkinek? Ki az, aki nem talál? Na, mindjárt kiderül, hogy vannak itt betegek. Oké, nézd csak, ott van. Fut bele innen bőrredő, innen, és ott egy kis háromszög van. Megvan? Ott, nézd csak, innen fut bele bőrredő, innen is, és innen is. Tehát mondjuk úgy, hogy még az egészségesek közé vehetünk téged. Jó, rólad jobb nem beszélünk. A nőknél az a baj, hogy annyira nagyon finom a bőrredő rendszer, hogy ezt... Jó, ott van egyébként, nagyítóval alig lehet látni. Oké. Okay. Na. Még neked megkeresem azt a többiekét, majd szünetbe legfeljebb. Jézusom. Te sem vagy nagyon munkához fogva. De neked is volt. Innen jön. Na jó, tudod, mit a tédet majd még elemzem, hát azon látni se lehet. Jó, tehát a lényeg a következő. Ha ez megvan, ez lenne majd az, amit a továbbiakban figyelni kell. Hogy ő hol helyezkedik el. Ugyanis, hogy ha például dankórosok vagytok, akkor még itt lent megtalálható a tenyérem, de van két ilyen kis redő, ami nem különül el, hanem szépen egyben ő. Lehet látni itt a képen. Tehát mindenki szépen leellenőzi, hogy dankóros-e. Jó, kicsikét, hogyha meghajlítjátok, akkor lehet látni azt, hogy jobban kirajzolódik. És akkor megnyugodhatok azt, hogy na hát nem vagyok dankóros. Azt nem mondjátok már, hogy találtatok magatokon dankóros. Jó, na, akkor a következő Patau-szindróma. Ez is egy kromoszoma rendellenesség, ami a tenyérnek a lenyomatából, kapásból megmondható. Akinek ide lent van az a három irányból összefutó bőrredője, az megnyugodhat. Ő nem Patau-szindrómás. Ez nem azt jelenti, hogy nem nőhet még pata a lábán, az orvostudományban már mindenre képes, ez egy másik szindróma, de mondjuk megnyugodhatok azon, hogy nem nőtt össze az ujjatok, mert hogy az is a Patau-szindrómának egy jellemzője. Tehát, hogyha megtaláltátok, hogy itt van a triradius, és mellesleg látjátok, hogy jé, az ujjaim elkülönülnek, akkor nem vagytok Patau-szindrómások. Nagyszerű, ezt is ellenőriztétek. Aztán Edwards-szindróma. Ez is egy kromoszoma rendellenesség. Az Edwards-szindrómásoknál az a kis vacak, ami nekünk itt van, axiális triradius, az egészen ide fönt van. Itt mutatja a kép. Ott mi? Mivel jár? Az Edwards-szindrómásoknál nagyon gyakran megjelenik még egy kicsike
hatodik új itni. Láttátok? A mellesleg még más egyéb problémái is lehetnek az Edwards szindrómásoknak, de csak egy kis érdekesség. Általános iskolában irodalmat tanultatok. Ki volt az a híres neves magyar író, aki valószínűleg Edwards szindrómás volt? Adi Endre. Adi Endre, igen. Hát, hogyha akkor lett volna rendesen kromoszoma vizsgált, akkor lehet, hogy ő belecsúszott volna ebbe, csak hogy akkor még ezt nem ismerték. De róla például tudjuk azt, hogy a keze is kicsikét furcsa volt, nem is tudta olyan pontosan úgy kezelni. Na, de hát valamire csak vitte. Amikor kiröntöttek, akkor zárt vissza a tetejét az üvegnek. Kevesebb is elégek, volna többen nem baj. Na, azt mondja, hogy nincs közben elkezdtem beszélni. Nézzétek meg, hogy történik-e valami. Látszik valami változást. És eddig, ilyenkor azt csináljuk, ugye? Áthúzzuk a nyilat. Tehát fölírjam azt, ami ott van a lapon. Itt van ez, hogy rész plusz, ugye a magnézium szulfát, a magnézium ionok és szulfát ionok vannak. Ott van egy egyenlőségjel, ezt nagyon szeretik a gyerekek, mikor ilyen feladat van dobában, mert ennyit kell csinálni. Mert nem tudsz írni reakciót. Na de, nekem ez kevés lesz, hanem itt kellene hozzá egy kis magyarázatot adni, hogy miért. Na most ugye ezt a sztendert potenciált akkor használjuk. Csináljuk azt, látom, nálatok van az a kis papír, amit kaptatok. Akinek nincs, akkor az a hátsó tábláról leolvassa a résznek a sztendert potenciáját. Na, ne kórus bár, aki jól lát, mondjuk szerintem Patrik jól lát. Oda is mehetsz közelebb, hogyha szeretnéd. 0, nagyon jó. 0,345, írjuk oda. Plusz 0,345 volt. Olvasd le a magnéziumot. Mennyi az értéke? 2,34. Oké, ennyi volt. Ugye ez a standard potenciál. Na most, figyeljetek csak, itt azt kell megnézni. Elsőnek, hogy melyik a nagyobb érték. Melyik a nagyobb érték? Ugye ez itt mínusz. Melyik a nagyobb szám? Hát egyértelmű, nem? Hogy ez a 3,40. Na most, ha ez nagyobb érték, akkor amit mondtam nektek az előbb, az azt jelenti, hogy jobban ragaszkodik az elektronhoz. Akkor, ha a réz ragaszkodik az elektronhoz, ugye őnekik kellene leadni az elektronját, hát nem fogja leadni, mert ő ragaszkodik hozzá, és ezért nem lesz reakció. Mert az elektron potenciál, meg a standard potenciál, ez ezt mutatja meg nekünk, tehát ezt anélkül is meg tudod majd mondani később, hogy nem végzed el a reakciót. Most ugye elvégezted, és tényleg nem történt semmi. Ennek ez a magyarázata. Rendben? És akkor azt mondja, hogy itt áthúztad, tehát azt mondja, hogy nincs, nincs reakció, még van ott alap, hogy alap. Mi akkor az lenni? Azt kérdezi, hogy melyik a redukált alap, és melyik az oxidált alap. Na most az oxidált alap mindig az, amelyiknek nagyobb az oxidációs száma. Tehát odaírom, hogy oxidált alak, és ez pedig a redukált alak. Tehát ezt látható. Na nézzük meg a következőt. Keresd meg a tárcádon a rész-szulfát oldatot, hogy a kísérlet rész-szulfát oldatot meríts vas szöget. Keresd rész-szulfátot, és az a készül, az a szél készül. Rá van írva. Na most keresd meg a két csövek közül, amiben van egy kis vasszög. És akkor öntsd rá, hogy lefjel van. Fogjon nyugodtan a két csövet, odaadok. Óvatosan, szépen. Lefjel, picit tömmel, nem baj, csak nem szabad visszaönteni az üvegbe. Jó, elég visszateszed, lezárod az üveget. Hagyni kell egy kicsit, hogy történjen valami, de figyeljed, egyrészt, másrészt. Keressük a standard potenciálokat is majd közben. Láttok-e már a változás esetleg? Elég gyorsan beindul a dolog. Akkor jó kis buborék. Valami kis buborékot látsz meg. Igen, mondjuk lehet, hogy előtte, ahogy nézted, hát a vas
sokat színű ismerek, ugye az ilyen fém színű, vagy kicsit olyan, olyan rozsdása volt már. Na, valamit láttak ezen a kis szöget? Még nem? Akkor még hagyjuk egy picit, picit. Teljesen ezüstös. Ezüstös megtátod? Na, majd azt csináljuk, hogy leüntjük róla ez az oldat, és jobban fogod látni. Ezüstös megtátod? Igen, hát még egyelőre nem tudom be teljesen. Na figyeljetek, hagyjuk, hogy itt történnek a dolgok. Valami fog történni. Keressük meg a standard potenciálokat. Nézd meg a táblázatot. Na most a vasnál rögtön feltűnhet az, ez a kis papírocska nincs nálatok? Ezt, amit kaptatok ilyen papírjelokban? Na, akkor Fruzsina, légy szíves. Olvasd be. Na most a vasnál van olyan, hogy vas 2, vas 3, igaz? Meg, na nekünk azt kell, hogy vas 2, meg vas. Mennyi az? A vas 2, mínusz 0,44. Írd oda. Mínusz 0,44 volt. A résznek már nem kell keresni, az előbb már megkerestük, és még mindig lenni. Ez a plusz 0,34, ugye, amit mondhatom. Igen. Na, akkor itt valami már, hogyha belenéztetek, egy kicsit láttatok olyan, mint ilyen pesgés lett volna, de valójában itt nincs gázfelődés, de valami megindult, azt érzékeltétek. Nézzétek közben, hogy esetleg látszik-e valami azon a vasszögön. Kis buborék, valami történik vele. Buborék. Na, hát mire lehet számítani? Feloldja a rozsdát. Feloldja, egyrészt leoldottat volna, ha van valami, de közben az, ami megjelenik ott rajta, hogyha látod valamit, az nem rosta, hanem az egy kis rész. Tehát, hogy kezdhet itt? Mi történhet itt? Itt már lesz reakció. Mi? Nézd csak meg a standard potenciál értékeket. Melyik a nagyobb most? A rész. Gyerünk. Na most akkor a vasnak a pár, ugye vas két pozitív, amit ott néztük a standard potenciál, amikor ez a két fém, illetve a fémion találkozik, akkor vas kettőig mehet, tehát úgy mondjuk. Most ez a vas a rézionoknak elektront ad át, és vagy adhat át, de az a kérdés, hogy tényleg át tudja adni. Ha megnézzük, hogy a standard potenciálja az negatíva, akkor azt mondjuk, hogy igen, át tudja, tehát nem ragaszkodik annyira az elektronjához, mint amennyire a réz ragaszkodik. Tehát minél jobban, minél pozitívabb a standard potenciál, annál inkább ragaszkodik az elektron. Akinek negatívabb, az nem ragaszkodik. So, the first idea, please. Could you please go? Two people at one time. So, positive and negative ideas, okay? Could you please go for the negative sign? Hello. Who? A lot of fun. Thigh muscles. Popular activity. Thank you so much. Dangerous for the negative side and the cold weather. Okay, somebody else for the negative idea, please. Why skiing is or isn't an ideal sport? Other ideas? Somebody who hasn't been? All the lines. And the night is cloudy. This is so serious. But you can put some lines together because. In advance. Good. Put it away, not to disturb you. Good. Ready, ready. Are you ready? Yes? Nadia? Please allow.
Alors, qu'est-ce que je porte aujourd'hui, Chenge? Qu'est-ce que tu vois? Pullover blanc. Très bien. Pantalon. Oui. Et sur les pieds, qu'est-ce que je porte? Sandales. Très bien. Hello, qu'est-ce que Dominique porte aujourd'hui? Il porte un t-shirt noir. Très bien. Très bien. C'est une image. C'est une femme, une dame. Qu'est-ce qu'elle porte? Chatit. Elle porte? Elle porte un complet. Un complet, c'est ça? De quelle couleur? Bleu. Très bien. Et l'autre femme? Un pullover. Oui. Et ça, qu'est-ce que c'est? C'est un Non, c'est un... C'est un manteau. Et ici? Pantalon. Très bien. Une autre image. C'est une petite fille, oui. Alors, qu'est-ce qu'elle porte? Non, est-ce que? Une fleur de violette. Violette, très bien. Un chapeau. Très bien. Et une pullover. C'est quelle fête? C'est l'anniversaire ou? Noël. C'est Noël, très bien. Et encore une image. Qui est-ce? Qui est-ce? Lui, cet homme? Cet homme. Oui, qu'est-ce qu'il fait? Homme? Il fait un pullover. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait un sport. Très bien. Et qu'est-ce qu'il porte, Johnny? Il porte un t-shirt. Très bien. Et ça, qu'est-ce que c'est en français? Cet homme? Sur vêtements. Très bien. Et maintenant? Dites-moi, qu'est-ce que les femmes et qu'est-ce que les hommes portent en général? Ok, Kitty, qu'est-ce que les femmes portent? Une jupe. Oui, très bien. Une robe. Oui, une robe. Et une chemise. Une chemise, oui. Et il y a aussi un vêtement pour les femmes et les hommes ne portent pas. Soutien-gorge, très bien. Soutien-gorge. Et les hommes, Greta, qu'est-ce que les hommes portent? Cravate. Cravate, très bien. Et? Complet, très bien. Et en été, qu'est-ce que les hommes portent en été? Pour la piscine. Pour la piscine. Piscine, nager. Ou soda, qu'est-ce qu'ils portent? Hein? Oui, très bien. Un maillot. En été, qu'est-ce que c'est en été? Quelle saison c'est? Et oui, alors, Gergő, qu'est-ce qu'on porte en été? Un t-shirt. Très bien. Vanessa, en été? Oui, une jupe, très bien. Et encore? Ah, qu'est-ce que c'est? Lunettes de soleil. Très bien. Et en hiver? En hiver, Raghi? Manteau. Manteau, très bien. Et ici, sur la tête? Chapeau. Et ici, dans le cou? Un foulard, très bien. Ok. Esti, quel est ton vêtement préféré? Qu'est-ce que tu préfères? Je préfère une pantalon. Très bien. Très bien. Pose une question à Hella. Itt is lesz szívesen. Hella, porte. Qu'est-ce que tu portes? Qu'est-ce que tu portes? Qu'est-ce que tu préfères, oui? Hella? Oui, très bien. Lily, quelle est ta couleur préférée? Je préfère la rouge. Très bien. Et toi, Kitty? Qu'est-ce que tu préfères? Quelle couleur? Bleu. Bleu.
italien. Et toi, Dominique, qu'est-ce que tu préfères, quelle couleur? Noir. Très bien. Ok, merci bien. Na, was war unser Thema vorige Woche? Also wir sehen an der Tafel ein Bild. Was ist das Thema, Oshi? Das Thema ist Urlaub und Verkehr. Ja, okay. Was sehen wir auf dem Bild? Also das ist Urlaub, Reisen. Was sehen wir auf dem Bild? Was sehen wir auf dem ersten Bild? Wo sind Sie? Eine Familie. Wir sehen eine Familie und sie sind am Meer. Okay, sehen wir dann zuerst, was bedeutet Aktiv- und Passivurlaub? Beginnen wir damit. Was bedeutet Aktivurlaub? Schengen. Aktivurlaub kann man bergsteigen. Bergsteigen, ja richtig. Oder Städte, wo man und sagen. Segeln, okay. Oder Boot oder Tretboot fahren. Ja, okay. Ich sage, wir können die Sehenswürdigkeiten besichtigen. Welche Sehenswürdigkeiten kennen wir in Dorga? Sehenswürdigkeiten. Was können wir besichtigen? Ein Museum. Ein Museum zum Beispiel, Museen, was haben wir? Ja, Esther? Ein Kirche. Mhm. Was noch? Ein Schloss. Schlösser. Ja, okay. Und wir können an Stadtrundfahrten teilnehmen. Ja, und was ist Passivurlaub? Was alles kann man da machen? Christoph? Man kann in einem Passivurlaub in der Sonne liegen oder ein Buch lesen. Und auch eine Schiffsrundfahrt. Machen oder an einer Schiffsrundfahrt teilnehmen. Ja, vor einer Reise müssen wir verschiedene Reisevorbereitungen machen. Ja, also ich habe für heute einige Karten gebracht. Wir müssen ein paar Bilder. Ja, na was sollte ich dahin machen nach der Abfahrt des Zuges? Was kommt dazu? Wer hat eine Idee, Lösung? Sie, Herr Kunde. Ja, okay, komm bitte zum Tafel. Ja, dann inzwischen können wir weitergehen. Urlaubsadresse. Christoph? Hinterlassen. Hinterlassen, ja, richtig. Komm bitte zum Tafel. Ein Zimmer. Buch reservieren. Reservieren oder buchen, weiß ich nicht. Worum kommt das? Eine reservieren, meine ich. Ja, Reisechecks. Also was kommt vom Zimmer? Ein Zimmer? Ja, reservieren. Schade bitte. Reisechecks? Besorgen. Oschi bitte. Besorgen. Geld? Wechseln. Ja. Visum Schengen. Beantragen. Okay. Eine Reise. Buchen. Lila. Und was ist das letzte? Über die Reise. Ja, komm bitte weiter. Ja, also diese sind einige Reisevorbereitungen, was wir vor einer Reise machen müssen. Aber andere kennen wir noch. Welche andere Reisevorbereitungen fällt euch ein? Ja, richtig. Okay. Den Koffer einpacken. Ja, okay, schade. Fenster schließen. Fenster schließen. Was noch? Den Reisepass überprüfen. Für Reisen auf Gültigkeit prüfen. Ja, okay. Gibt's noch was? Ja. Gas und Heizung abstellen. Christoph. Mit den Nachbarn sprechen. Wunderschön, danke. Und Bus und Tageszeitung abstellen. Ja, richtig. Fahrkarten besorgen. Fahrkarten besorgen, wenn wir mit Verkehrsmitteln fahren möchten. Esther? Wie fühlt die jetzt so schnell wie möglich?
Fantastisch, danke. Ja. Die nötigen Medikamente kaufen. Was bedeutet das auf Ungarisch? Reiseapotheke zusammenstellen. Reiseapotheke zusammenstellen. Utazós gyógyszertára beszállítani. Ja, oké. Okay. Und meine nächste Frage ist, zu welchem Zweck reisen wir? Also zu welchem Zweck bedeutet, warum reisen wir eigentlich? Welche Gründe haben wir dafür? Cenge. Wegen des kühlen Klimas. Wegen des kühlen Klimas, ja, genau. Neue Menschen kennenlernen. Wir möchten neue Menschen kennenlernen. Lilla? Wegen das Leben zu genießen. Das Leben zu genießen, Christoph? Wir möchten etwas Neues erleben. Ja, wir möchten etwas Neues erleben, etwas Neues erleben zu können. Und wir möchten seelisch danken. Seelisch aufdanken, ja, richtig. Gibt's noch was? Und es ist manchmal die Notwendigkeit der Regeneration, meine ich, ja. Also wir arbeiten viel, ihr lernt viel und das kommt ja darauf. Na, hát akkor annyira játszunk. Jó. Na, na. Hajra. Nézzétek meg, mielőtt még véglegesítitek a formát, hiszen most itt az első felében, amikor fölvázoljátok, akkor még nagyon halványan kell a ceruzának látszódnia. Tehát nem kell belevésni, ugye ezek is már volt szó. Arra ügyelni, hogy a perspektíva szabályait betartjuk, tehát a közelebb és a távolabb éveket folyamatosan előzzük, és ennek megfelelően készül a vázat. És utána, mivel folyamatosan fejlesztjük a rajzunkat, egyszer csak kibontakozik majd a másik táv is, hiszen ebből a két tárból áll a
tárcsoport, amit elkészítünk. Tehát arra figyeltek, hogy a kételnek a viszonyánál, ugye pont a felezérnél raktam be ugye ezt az élét, úgymond ennek a tárgynak, tehát ezt igyekezzünk azért meglátni és ne elrajzolni róla. Illetve hát a másik fontos dolog, hiszen ismerős már a forma, hogy ennek vannak azért kisebb peremei, illetve olyan változásai a formának, ami egyszerűen egy kicsit érdekesebb is jelenti a formát, hogy ne csak egy egyszerű, mondjuk egy ilyen henger legyen, alapjában ugye természetesen henger a forma, de azokat az egyedi vonásokat próbáljuk meg majd rátenni, azt nyilván egy kicsit később elég lesz, amire már a múltkor is ügyeltünk, és felhívtam a figyelmet. Jó? Tehát akkor ezeket mindenki akkor próbálja folyamatosan figyelemmel kísérni, nyilván én is nézem majd mindenkinek a munkáját, ahol látok valamiféle javítani valót, azt megteszem, és szólok, jó? Ügyeljünk arra, hogy elférjen a tárgyunk, azt mondtam is az előbb, hogy mérjük föl, hogy az a néhány újnyi távolság megkedjen a lap széle között, ami biztosítja azt, hogy nem rajzoljuk el, semmilyen nagyobb, semmilyen kisebb lesz a munkám. Jó van? Ez még egy kicsit nagyobb, hogy nem lehet, hogy nagyobb legyen a... Tehát ez a szög a vízszinthez bezársz, ez jó? Tehát ez az, hogy följebb előjöjjön. Jó? Tehát arra ügyeljél. Messi, nem tudom, hogy erre nem indokolhatom, hogy nagyobb a rálátásod. Nézd csak meg. Hiszen azt is célszerű megnézni, hogy a rálátásunk, tehát ez a, amit te látsz a legközelebbi és a leghátsó ér között, itt van egy távolság, ezt megnézni, hogy ez hányszor fér vele a magassággal ellenőrizni. Kinyújtott kézzel, illetve szerizával, tudjátok ezt. Mert ez olyan, mintha én állva rajzoltam volna mindenkor neked, sokkal keskenyebb, jó? Tehát eleve ennek az iránykomba tartása is egy picit ott még újra kéne gondolni, jó? De alakulni fog, tehát a vonalkezelés az már egészen jó, és egy picit a belső lányokat kell. No, akkor nézzük itt. Ezt egy picit nagyobbra lehetett volna tenni, nem akarom nagyobb lett kicsit? Mert lehet is még újra kezdeni, vagy ilyen kicsibe gondolod, hogy... Én aha. Tehát egy picit nagyobb, ahogyha veszed, de ha marad ebbe, azon felül nyilván ezeket a dolgokat még fel is nézed. Jó. Na majd eldöntöd. Jó, hogy még a kezdetben, de akkor most úgyis javítasz rajta. Jó. Na, hát mindenkinek egészen jól sikerült valamilyen módon fölvázolni, egy-két apró javítást kell tenni, de úgy látom, hogy jó lesz.
Oh!